Sziasztok, én Robert 68 vagyok. Ránézzek, csak meg kell valahogy csinálni. Ügy, várj. Küldtek egy blokkot, nem láttam. Nem, akkor így lesz. Na, és hogyha nem nagyon látjátok a fejemet, kell patyának. Na jó, akkor nem szeretezek vele. Itt van ez is, ez a... Ezt ide raktam. Jaj, ne! Utálom az ilyet, de miért nem mondom el? Na. Ott a szép tortilla, és én lefekszek alul. Így. Ez is rossz. Nem. Nekem tök jó. Hogyha az ujjacskán beleszalad így, akkor nem már. Ugye nem? Ne. Fú, de... Hülye creeper. Várjátok. Hát 500-on. Hát nagyon jó. Várjátok. Na, akkor jó. Levettem a fészket, meg azt a szaros betűt. Aztán hangosítom azért. Na. Igen, új skinne van, és bocsánat, hogy nagyon nem volt videó, de az azért van, van iskola, és hát még nem írok rá, mert mondjuk mi az? Házi feladat, mondjuk, például. Igen, itt van, ez a legjobb, én csináltam. Kék a szeme, azért kicsit ott kék, de ez nem baj. Nem baj? Oké? Nem, hogyha baj, akkor... akkor nagy baléliak lesznek. Csak ezek közül a creeper meg kellett ezt csinálni. Jaj, de szép lett itt minden. Azt látjátok, amit én? Az ott volt abba. No, ne cseszél már ki. Várj, megcsinálom. Megeszem mindjárt az összes. Mi az? Tortillát. Azt kivágom. Várj, nézzétek. Hát miért nem is jön le? Na. Oké. És mostantól vagy lesz. Ja, meg nem, bánya, jön a bánya. Fuck. Up on the whirling Joe. Várj, hol is van az? Hopp. Ezt nem kellett volna. Nem baj. Nem kell sírni. Fú, de jó. Megoldom én. Aztól már meghalok. Nem. Egy kard. Csak egy kardom maradt. Fa. Hagyj. Ajtó. Ja, várjatok, láthatatlan. Parkour. Hát ezt nem hiszem, és nem akarom megállni.
megállítani, mert akkor lesz. Mert akkor nem látjátok a szép parkört. Vagy hogy mondja a zsidó? Nem hiszem el, akkor csak parkereznek. Parker pálya. Van parker pályám. Kaktuszokon. Jaj, összekettes. Hello, meg. Szép napom. Napom Mizu D403. Elmondtam nézőknek. De hát kérem, valaki iratkozzon már fel. Mert csak egy feliratkozom van a tesóm. Na, nehogy kinevessenek. Na, akkor adjon itt. Na. Hoppá! Mi? Mindjárt le fog merülni. És you dead. On the fuck. Fuck up. Parker! Oszta! Gyerekek! Oszta! Nem áll. Ó, Fanta button. Jó, új mondja. Fanta button. Tényleg. Hoppá. Kéne egy kis ez a videó. Igen, látjátok. Nem sokáig lesz ez a videó. De mindjárt kikartom teljesen a Parker! Ez az! A Parker! Ez az! Kordon. Azt már annak le kell esnie. Úgy van, leesett. Az már lement. Oj, Fanta button. Ez segítség, hogy mondom, hogy Fanta button. Úgy látszik, hogy segítség. Oda kell mennem. Ne, ezt és akkor köszönöm a videót. Viszlát!